A Honvéd kadétok közismereti képzésében a honvédelmi alapismeretek oktatására helyezik a hangsúlyt, a szakképzés keretében pedig 7 szakirányon honvéd kadét szakmát oktatnak a technikumokban. Voltam honvédelmi táborban, mint kadétmentor, tehát segéd, és azt is nagyon élveztem igazából. Most vagyok második éves ebbe a kadét programba, és megmondom őszintén, hogy elég sokat adott nekem ez az egész, tehát kaptam egy kis felkészülést úgymond a jövőre. Igazából az a célom ezzel az egésszel, hogy én ezen a pályán szeretnék tovább tanulni, és tehát szerintem segítek is magamon ezzel, hogy én ide jelentkeztem. Kadét szakasz! Vigyázz! Pihenj! Én is ebbe szeretnék elhelyezkedni, és úgy gondolom, hogy nagyon jó alap, amit itt tanulunk, és nem csak az iskolapadban tanuljuk meg, hanem magát mindenhogy megtanuljuk. Alakizunk, tüzet gyújtottunk éppenséggel tavaly, és a mostani tábor is jó volt. A 9-esek is élvezték, és mi is, és a katonákkal nagyon jó hangulatot alapítottunk ki. A 4 és feles tanulmányi átlagot elérő kadétok 46 000 forintos havi ösztöndíjat kapnak. Ha másért nem, azért tanulnak, hogy minél jobb eredményt érjenek el, és ezáltal egymással is versengenek, hiszen aki 4,5-et eléri, most változott valamelyest ez az ösztöndíj összege, 46 000 forintot kap havonta, de aki már 3,5-et eléri, már az is ösztöndíjban részesül. Úgyhogy gyakorlatilag az osztály 80%-a kap ösztöndíjat, és remélem, én célként tűztem ki, hogy évvégére az egész osztály ösztöndíjas lehessen. A karcagi gimnázium tanévnyitóján a másodéves kadétok már egyenruhában vehettek részt. A formaruhát néhány nappal ezelőtt kapták meg, de még csak a 10-esek, a 9-eseknek még néhány hetet kell várni rá. Hihetetlenül várták, tehát egész tanévben kérdezték, hogy mikor érkezik, és a gólyatábor egyik programjaként átvehették. Nagyon boldogok voltak, és ma, amikor legelőször öltötték egységesen magukra ezt a ruhát, hát szinte átértékeltek dolgokat. Azt gondolom, hogy az évnyitón nagyon fegyelmezetten viselkedtek, elmondtuk nekik, hogy ezt a ruhát viselni kell, és nem hordani. Olyan, mint bármilyen viselet, népviselet, nem csak pusztán a ruhadarabot jelenti, hanem érzelmeket, egy viselkedésformát, és jelentése van ennek a ruhának, úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon örülnek neki. Becsengettek. Hogyan indult a mai nap? 3 első osztályt sikerült indítani. A pedagógus ellátottságunk, a szakos ellátottságunk 100%-os, aminek kimondottan nagyon örülünk. Egyik telephelyünkön több mint 1,5 milliárd forintos beruházás történt. Már lassan a vége felé közeledik. Ez egy nagyon nagy volumenű beruházás. Egyébként mind a 3 telephelyen iskola bútorokat cseréltünk, padokat, székeket, szekrényeket, úgyhogy ez is hozzátartozott már a tanévkezdéshez. A tankönyvek időben megérkeztek, a szülők átvették, gyerekekkel együtt láttuk, hogy nagyon örültek, és hát így vártuk. Egy kicsit izgatottan, izgalommal vártuk a tanévet. Elkezdődött.